Az Agrofit Kft. Takarmánygyártással és kereskedelemmel foglalkozik, Magyarország egyik meghatározó takarmánykereskedő cége. Kérődzőkkel, baromfival és sertés takarmányozással is egyaránt foglalkozik. Én kérődzőkkel foglalkozom. Nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy ne csak a terméket adjuk el, hanem szaktanácsot is adjunk mellé, hogy olyan tudást és technológiai ismeretet tudjunk átadni a gazdáknak, amivel sikeresebben tudják működtetni a gazdaságukat. Az Agrofit Kft. Több mint 10 éve Magyarország meghatározó vezető premix gyártója. Premixek mellett gyártunk koncentrátumokat és teljes takarmánykeverékeket is, úgy, ahogy azt a gazda igényli. Személyre szabott szaktanácsadással állunk a gazda rendelkezésére. Megnézzük a takarmánykészletét, az állatokat, az elhelyezést, tudunk állategészségügyi szolgáltatást nyújtani. Szarvasmarhában saját szakállatorvosunk van, de a többi állatfajban is megvan ugyanez. Ezen kívül nyújtunk szaporodásbiológiai tanácsadást, ultrahangos vemhességvizsgálattal, ciklusindukcióval, kinek mire van szüksége. Amikor takarmányozunk, receptúrát ajánlunk, akkor mindig azzal kezdjük, hogy megvizsgáljuk a tömegtakarmányokat, szemrevételezéssel, illetve laborvizsgálatot is végzünk, és az eredmények alapján javasolunk abrak összetételt, illetve az abrak kiegészítésére, a tömegtakarmány kiegészítésére premixet vagy koncentrátumot, attól függően, hogy kinek mire van szüksége. Öregcsertőn vagyunk Tamás Ferenc gazdaságában, a Magyar Tarka szakmai napon. Nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy kapcsolatot tudjunk teremteni a gazdákkal. Ez a rendezvény is egy ilyen lehetőség számunkra. Nagyon örülünk annak, hogy több gazdához jutunk el. Itt vannak azok, akik érdeklődnek a szakma iránt, és át tudjuk adni a naprakész ismereteinket. Nekünk is nagyon fontos az, hogy kapcsolatban legyünk a termelőkkel, tudjunk a bajaikról, és olyan megoldásokat tudjunk ajánlani, amik őket segítik a gazdálkodásukban.